Fódele település 25 km-re fekszik Herakliontól nyugatra. Település központjától kb. 1 km-re található az El Greco Múzeum. Állítólag itt született és itt élt a festő fiatal korában. A múzeum épületéhez a 11. századi Panagia templom keresztelőkápolnájával szemben kell bemenni, és a bejárat előtti fák alatt lehet parkolni. Az eredeti épület romos állapotban volt, amely felújítás után 1998-ban nyílt meg. Itt az El Grecoval kapcsolatos festmények és dokumentumok másolatait lehet megnézni. Az ősi Ereszterna városa Retimnótól 23 km-re délkelet irányban található, melynek feltárása 1985-ben kezdődött. A várost a dórok alapították az időszámításunk előtt 9. században, és egészen a korai bizánci időkig lakott volt. A rómaiak uralma alatt a város virágzásnak indult. Ciszternák, fürdők, középületek, pazarvillák épültek. A város pusztulását arab invázió okozta. Az itteni régészeti park hatalmas területen fekszik, utakkal, lépcsőkkel, pihenőkkel, valamint tájékoztató táblákkal. A romkert bejárása időigényes. A legjelentősebb leletek megtekintése is legalább fél napot vesz igénybe. Rethymnótól 23 km-re délkeletre, 500 méter tengerszint feletti magasságban található az Árkádi kolostor. Eredeti épületét valószínűleg a 12. században építették. A kolostor meglehetősen magas falai erődként is szolgáltak. Ez a szent hely az 1866 novemberi eseményéről ismert, amikor a török erők ostrom alá vették a kolostort, amely akkoriban a lázadók főhadiszállása volt. 259 védő, valamint 700 asszony és gyerek talált itt menedéket. Pár napos harcot követően a törökök betörtek az épületbe. Ekkor a kolostor apátja meggyújtotta az ott tárolt puskaport. A robbanásban a kolostorban tartózkodók meghaltak. Ez a helyiek kétségbeesett akciója volt, hogy szabadok maradjanak és ne kerüljenek az ellenség kezébe. Kournásztó, Kréta egyetlen természetes édesvízdava, Rethymno és Hánia közötti főútról lekanyarodva érhető el. Előbbitől 20, utóbbitől 45 km-re található. Viszonylag kisméretű tó, kerülete mindössze 3,5 km. Legnagyobb mélysége 22 méter. Vizét a környező hegyekből nyeri, de kisebb patakok és föld alatti források is táplálják. Mellette több taverna és ajándékbolt is van. A nyugodtvízi tónál idényben vízibiciklik, csónakok, napágyak és napernyők is bérelhetők. Kutalász barlang az azonos nevű Bécsen található, Hánia városától 25 km-re keletre. Ez a tengervízzel megtelt üreg keskeny védőkorlát nélküli meredek lépcsőn közelíthető meg, melyet a barlang bejáratától lehet megtekinteni. A sziklás partról szép kilátás nyílik a tengerre és a környékre. Aptera török erőd Hánia városától 10 km-re fekvő Aptera falu mellett épült fel, ahonnan kanyargós út vezet a vár ingyenes parkolójához. Az 1866-os felkelés utáni években építette az Oszmán Birodalom helytartója, Hussein pasa, hogy a sziget ezer részén a további lázadásoknak elejét vegye. A szépen rendbe hozott erőd a tengerhez közeli dombra épült, a falakról így jó kilátás nyílik a környékre. Tiszta időben akár 40-50 km-re is ellátni. Ott jártunkkor a belépés ingyenes volt. Érdemes megnézni az itteni ókori település megmaradt romjait is. Hánia, a sziget második legnagyobb városa, egyben a róla elnevezett régió központja, amely a sziget északnyugati részén fekszik. Állandó lakósa 55 000 fő. Főbb látnivalói: óváros, velencei kikötő, Firka-erőd, világítótorony, Panagia Trimartéri, vagyis Szűz Mária templom, Kücsük Hasszán pasa mecset, Agios Nikolaos templom. Akrotéri félszigeten a Stavros Beach-et Zorba Beach-nek is hívják,
ugyanis 1964-ben itt forgatták a Zorba a görög című film leghíresebb jelenetét Anthony Quinn főszereplésével. A címszereplő Zorba itt járja a szirtaki táncot, háttérben a Kopárheggyel. A sekélyvízű strand hullámoktól jól védett. A hegy oldalában van egy barlang, melyhez fel lehet kapaszkodni. Akrotíri félszigeten lévő Agia Triada kolostort egy meglévő, de sokkal kisebb kolostor mellé építették, melynek munkálatait 1611-ben kezdték el. A török invázió után az építkezés többször félbeszakadt. A görög függetlenségi háború idején felgyújtották, és több évig elhagyatottan állt, csak 1830-ban újították fel. Ezt követően 1864-ben harangtornyot építettek hozzá. Napjainkban egyik a sziget leggazdagabb kolostorainak. Központi temploma klasszikus bizánci stílusban épült, fő homlokzatán jón és korintoszi oszlopokkal. 3 magas kupolája már messziről látható. Kerttel vezet falhatárolt épületei felújítottak, a kertben citrusok, díszfák és virágok díszlenek. A kolostorban gazdag egyháztörténeti múzeum tekinthető meg. Seitan Limania Beach egy szurdokvölgy tengeri kijárata az Akrotíri félszigeten. Hania repülőterétől kb. 8 kilométerre. Az út utolsó szakaszán meredek hajtőkanyarokon át lehet lejutni a kavicsos parkolóba, ahol kéregető kecskék fogadnak bennünket. Innen még le kell mászni a strandra 15-20 perces gyalogtúrával egy meredek sziklaösvényen. Ez a környék egyik legszebb sziklastrandja, amely teljesen kivitetlen, apró kavicsos fövennyel és kristálytiszta vízzel. Félelmetes nevét az itten előforduló erős hullámoktól kapta, ugyanis Seitan Limania magyarul az ördög kikötőjét jelenti. Horas-Fakion a sziget délnyugati részén a Livié-tenger és a dél-krétai hegyek találkozási pontján fekszik, Hania régióban. Mindössze 300 állandó lakója van. Éttermeken kívül kávézó, gyógyszertár, postahivatal, benzinkút, néhány kisebb ajándéküzlet és egy szupermarket található itt. Horas-Fakiont a nyári hónapokban kompjárat köti össze a környező tengerparti településekkel, például Luteróval. Horas-Fakionból kompal mentünk át az 5 kilométerre lévő Luteróba, melyet kizárólag hajóval vagy gyalogossal lehet elérni. A magas hegyek a közúti közlekedést nem teszik lehetővé. Nagyon hangulatos település, utcáin nincsenek autók, a fehérre meszelt házak pedig azonos stílusban épültek. Az épületek mögött látványos több 100 méter magas sziklafalak emelkednek. A falu még főszezonban is nyugodt, kisméretének, nehézkes megközelítésének és kevés szálláshelyének köszönhetően, ahol hangulatos tavernák, kávézók és egy apró bolt is üzemel. A kis település több mint 2000 éves, már az ókorban is kikötő működött itt. Lutero görögül fürdőt jelent. A régi fürdőhelyek maradványai ma is láthatóak a település központjától néhány 100 méterre délnyugatra. Környékvédelmét egy erőd látta el. Romjai ma is láthatóak a nyugati dombon, ahova egy keskeny meredekösvényen fel is tudtunk kapaszkodni. Sietünk kellett a nézegelődéssel, hogy a következő kompjárattal vissza tudjunk hajózni Horas-Fakionba. Franco Castello, a velenceiek által a 11. századon épített erőd, Kréta délnyugati részén, a helyi strand mögött emelkedik. Törökök inváziójuk során ezt az erődöt is elfoglalták. Krétaiak 1828-ban fellázadtak, és véres ütközetben sikerült legyőzni a török védőket. Az oszmánok még ugyanabban az évben több ezer katonát vezényeltek a vár visszafoglalására. A 700 fős zömében helyi parasztokból álló védők kétségbeesetten védekeztek. Az óriási túlerőt egy hétig fel tudták tartóztatni, ám végül a törököknek sikerült betörni a várba, és a védőket lemészárolták. A halottakat nem temették el, csupán kihordták őket a környező földekre, ahol lassan betemette őket a homok. A legenda szerint minden év május 17-én, a csata évfordulóján hős krétai védők szellemei kijönnek a közeli homokdünékből, bemennek a várba, majd dolguk végeztével eltűnnek a tengerben.
Ha valaki tart a szellemektől, ezen a napon kerülje el az erődöt. Ott jártunkkor felújítási munkák miatt a várudvar zárva volt, így oda nem tudtunk bemenni. A Plakiaszi Beachről látványos, sziklák között vezető ösvényen lehet elérni az ott lévő Plakiaszi alagutakat. Számos pletyka kering az alagút építésének okairól, de valószínű, hogy egy keskeny nyomtávú vasút üzemelt itt, melyet szénszállítására használtak. Az alagutakban sötét van, lámpa szükséges, fejre vigyázni kell, mert alacsony az alagút belmagassága. Preveli Beach-en lévő pálmaligetes strand Nyugat-Kréta déli részén fekszik. Rethymnótól kb. 35 km távolságra, Plakiasztól pedig 11 km-re. A fizetős parkolóból lefelé kell indulni az onnan kb. 400 méterre lévő tengerpartra. Hosszú fárasztó lépcsőzéssel lehet lemenni a strandra. Aki nem vállalja az embert próbáló mászást, annak föntől is nagyon szép kilátásban lesz része. Preveli fő látványossága a Libiai tengert itt elérő folyó találkozása a tengerrel, valamint a zölden ragyogó folyó két oldalán lévő természetes pálmaerdő. Nyári szezonban napernyőt és napozóágyat lehet itt bérelni, a strand mögötti büfében pedig frissítőt és ételeket lehet vásárolni. Nyugat-Kréta leghíresebb egyházi létesítményei közé tartozó Preveli kolostor meglehetősen érdekes abból a szempontból, hogy épületei földrajzilag teljesen különálló helyre épültek. Az egymástól 3 kilométerre fekvő kolostorépületek közül Monicato Prevelit már nem használják. Másik a Cato Pizzo Preveli ismertebb a kettő közül, itt kolostormúzeum is található. Jelenleg a szerzetesek ebben a kolostorban élnek, amelyet állandóan szépen rendben tartanak. Előtte tágas, aszfaltozott parkoló található. Preveli Velencei híd a Moni Prevelitől mindössze 500 méterre annál a falunál van, ahol kettéágazik az út, az egyik fele a felső parkolóhoz vezet, a másik fele pedig a szomszédos faluhoz. A híd mellett van a Gefira Preveli étterem, itt ebédeltünk kéregető macskák és hangoskodó libák társaságában. Rethymno a sziget északi partján 36 000 lakosával Kréta harmadik legnagyobb települése, az itteni közigazgatási terület központja. Fő látnivalói: óváros, velencei kikötő, 16. századi Fortéza erőd, az egykori velencei kormányzóról elnevezett Rimondi kút, a Terteris Martires, vagyis a 4 mártír templom, a Neradze mecset, amelyben jelenleg konzervatórium működik, és az 1568-ban épített Gorra kapu, amely a város körül húzódó fal főbejárata volt. A következő videóban Egy hét Krétán harmadik része lesz látható, Kréta központi részének látnivalóival.